Egyszer egy messzi-messzi galaxisban, a Sonils bolygón uralkodott egy bizonyos Gólius császár. Ő volt a világ ura, ő döntött mindenről. Ő parancsolgat a helybéli szolgáinak, akik nem engedelmeskedtek, számüzetésre kerültek a földre. Császár hívott titeket. Ti semmire kellő nyomorékok! Miért nem tesztek kedvem szerint? Felséges királyunk, mi? Nem érdekel a ti hülye alibitek! Semmi de! Eldöntöttem. Száműzlek titeket a földre. Feladatotok elfoglalni, hogy minél többen lehessünk. Amivel nem teljesítitek a parancsot, a többi szolgál jön a második űrhajóval és elpusztítja a földet. Méghozzá veletek együtt. Értettük, igenis. Befelé. Gyere, Danix. Ki vezet? Mert nem tudom. Ó, te analfabéta, akkor majd én vezetek. Bár ő se tudott. Súlytalanok vagyunk, Dani. Jó van. És most pontosan mit is kell tennünk? Nem tudom, lesz ami lesz. De szép napunk van. Azt hiszem elmegyek a srácokhoz. Kicsit sörözni meg pókerezni. Hello Peter! Hogy vagy mindig haver? Szervusz Steve, remekül, mi árad van itt? Gondoltam elmehetnénk Normannel egyet sörözni, pókerezni, meg ilyenek. Yes? Jól hangzik. Megyek, hogy is ne, milyen jó buli lesz. Hello Norman. Hello fiúk, hát ti meg? Olyan szép nap ez a mai. Nem jössz el velünk kicsit szórakozni? Sör, póker, ilyenek. Hogy hangzik? Igen, remek, találkozunk este. Remek. Végül sikeresen elértek a földhöz. Te Tenzo, szerinted hol vannak azok az emberek? Biztosan abban a nagy izében. Nem is rossz ötlet, nézzük meg! Steve, Igen. Nézz a hátad mögé. Ti kik vagytok, és mi a 99 águs agykukacot kerestek itt? Frappáns egy beszólást. Üdvén, Flodrit vagyok, ő pedig a társam, Tenza. Örülünk, pontosabban rémülünk a találkozásnak. és mit kerestek itt? A császárunk küldötte, de már mi sem tudjuk miért. Leszünk barátok? No. Szerinted? Én bírom őket, jó arcok. De mi van, ha felboncolnak minket? Ugyan már te kinézed ezekből. Igazad van. Oké, legyünk haverok. Így ötösben.
Van 2 szabad szoba ebben a házban, rendezkedjetek be. Köszönjük. Ó, Malanga! Milyen hülyék ezek! Ez ellen tennem kell valamit! Szolgáim, ide! Igen, felség, mit parancsol? Menjetek a 2-es űrhajóba és pusztítsátok el a földet! Igenis, felség. Fiúk, én érzek valami rossz energiát. Mint a hamarosan vége lenne a világnak. Ugyan már ez hülyeség. Új, ne, eszembe jutott, mit kellett volna tennünk. El kellett volna foglalnunk a földet. Most tuti küldi a császárunk a többi talpnyalóját a második űrhajóval. Még jó, hogy itt csak egy űrhajónak van hely. Hidd el! Az őket kicsit sem fogja zavarni. Van egy ötletem. Menjünk az űrhajóval az űrbe. Hát, ha találunk egy nyugis bolygót. Ezzel egy probléma van, Steve-kém, hogy csak ezen a bolygón van oxigént egy gyökér. Nem pontosan. Van egy kis barlangból, ahol van az élet elegendő oxigén. Na ki a gyökér? Hol van itt a fegy? Azt hiszem ott, de meg ne nyomd, mert... Csak egy adag fegyverünk van, de hülye. Ups. Na jó, még van lézerkardunk, majd azokkal kinyírjuk őket. Gyerünk, gyorsan, beszállni. Gyertek. Kiszállás! El sem hiszem, hogy egy új világban vagyunk. Csípjetek meg! Köszi, nem. Ugyan már, fiúk? Létfontosság, hogy észrevetetlenek legyünk, ha ki tudnák jutni ezen az ajtón! Így van, mindenki csendben, óvatosan. Építsünk ide egy kis szolid falázat, amiben megélhetünk. Még jó, hogy van ételtartalékunk. No, ez meg. Itt ugyan nincs senki. De hát, na ez nekem magas. Jelentsük a császárnak, hogy meglógtak. Szerintem a földön vannak már ezek a hülyék. Nyugi már, Norm! Vacsorázunk, mindenki jön az asztalhoz. Ez nagyon finom étel, hogy hívják? Sült kuki és steak. Ó, ez de finom, ilyen nekünk is kell. Nem maradhatnánk veletek a földön? Esetleg. Szerintem semmi akadálya. Peti, te normális vagy? Ugyan már, Norm. Szerintem se okozhattok nekünk nagy gondot. Hálásan köszönjük nektek. Köszönjük nektek. Most pedig go haza! Felség. Mi van már? Nem találtunk élőlényeket a földön. Micsoda? Semmire kellőek. Azonnal húzzátok el a beletek haza, mielőtt még meggondolom magam. Kifelé! Kifelé! Jaj, Ajjaj. Ismét fogyott a népem. Na emberek, végre hazaértünk. Igen, olyan fura volt az a barlangbolygó. Sok volt ott, a smog és hideg volt.
Peternek ez semmi se jó. Még jó, hogy a földön meg tudsz élni valahogy. Kac. És így menekült meg a föld, és lett nagyobb a lakosságon. Ha a történetem jónak találtad, nyomj egy lájkot, írj hozzászólást, és nem utolsó sorban szólj. Legközelebb ismét találkozunk, addig is viszontlátásra.